Ja, Kultiból? Meg Uziból, meg a bugyiból, hallj, kiröppen a Tutiból. Oké, ART koszcuc, ez non plusz, ez non-stop, ez hip-hop, ez lip-top, bár a top 10-től tiltott itt most. A méreg poharat ki hittel tuningol, elküment a zombléz, azt akármikor rutinból dobja, betűzte, feküdjen üzenet, klasszik benne a fülben, beleírtam jó pár üzetet. Szelabi az egyik épít, aki rompol, előbb-utóbb utolérik, nagy a harag, mint a konvoj. Számolj, 08-09-10 lesz, hogy 20 év múlva mint lesz, hát te is kérdezd, mit tesz. Szakad a film, hétvégente jön a holiday, nyújtasz tudom, amíg ér a takaró, az pápá, tátá. Ne pattogjatok, ez nem egy gripó meccs, rádul a rímem tesó, mint egy King Kong Ranch. Aztán hash, a vérben minden mozdulat, ha végeztem a dolgommal, indul is a bódulat. Indulhat a bódulat, én kirázom kisújból, csak úgy rutinból, ment a lelkű most kicsúból. Artos beatmaker, nem volt mixer, a szagad a turbo, Pótméter az randel, full DJ zomblézel. Dunán innen és Dunán túl, a dumán cool, vigyázz mert kupán cool. Oda-vissza szól a jegyünk, tudod retúr, de ne az orrod túl, mert a kódneve megkúr. Addig írok, amíg csak fog a márkenem, én balhét generálok, haver, aztán meg rátkenem. Te így áll még kettőt, majd fogjad a nyuszira, betározom az uzimat, de nyugi van. Itt Veszprém, Pécájna, meg Nyíregyháza, mindenki rázza a DJ. Lázik lázra, összefutnak a szálak, mint a vágányok. Ezek itt vagányok, de rajtad átlátod, mint a szitán vagy a fólián. Csaba vs Góliát, a hieroglifán, a rutin a nevekhez örök tartozék, mert Boys meg Artos, Csé 30 fölött harcos még.